Kezüket csókolom, jó napot kívánok, kedves hölgyeim és uraim! Elérkezett a pillanat, a 17. Békéscsabai Kolbász Fesztivál ünnepélyes megnyitójára kerítünk most sort. Én is szeretettel köszöntöm Önöket, kedves vendégeim, és hát az ünnepélyes pillanatok következnek, és akkor megpróbálok úgy elhelyezkedni, hogy ne takarjak senkit itt a színpadon. Szeretettel köszöntjük a színpadon álló urakat és hölgyet név szerint. Elsőként köszöntöm dr. Fazekas Sándort, vidékfejlesztési miniszter urat. Köszönjük, hogy elfogadta a meghívásunkat. Köszöntjük Vantara Gyula urat, Békés Csaba vegyei jogú város polgármesterét. Izsó Gábor urat, Békésváros polgármesterét. Erdős Norbert urat, kormány megbízottat. Katona Ilonát, a Magyar Turizmus ZRT Dél-Alföldi regionális igazgatóját. Dr. Kulcsár Lászlót, a Nemzeti Agrárgazdasági Kamara Békés megyei elnökét, az élelmiszeripari és mezőgazdasági kiállítás és vásár védnökét. És hát kérem szépen nem utolsó sorban Hégely Sándor fesztivál igazgatót köszöntjük itt a színpadon, és azt hiszem meg is kérhetjük őt arra, hogy köszöntse a közönséget. Isten hozott mindenkit Békéscsabán ezen a szép nyári estén, hiszen olyan időnk van, hogy a tegnapi napon gondolkodtunk a szervező társaimmal, hogy lehet, hogy cserélni kellene a Csülök Fesztivállal, mert akkor jobban lehetne disznót vágni, ilyenkor meg jobban fogy a sör így október végén. Tehát nagyon nagy öröm számunkra, hogy ilyen időben rendezhetjük meg a 17. Csabai Kolbász Fesztivált. Remélem sokan itt voltak délelőtt, és láthatták azt, hogy 130 csapattal gyúrtak itt gyerekek, diákok, általános iskolások, középiskolások és egyetemisták is. És higgyék el, nem kellett senki győzködni arról, a tanároknak nem kellett őket hívni, sőt, tudok olyanról, hogy az adott iskolában pont az volt a probléma, hogy a gyerekek jönni akartak, és a tanárnénik pedig azt mondták, hogy hát gyerekek, ma tanulnunk kell. Volt, aki a szünideje alatt jött ki ide hozzánk, ebből teremtünk hagyományt. És amikor délelőtt itt bejöttem, 10 óra környékén, tele volt csütörtökön, az óriási sátor, akkor azt mondtam, hogy mi a munkánknak a nagy részét már elvégeztük. Hiszen van néhány küldetés ennek a fesztiválnak, és ebből az egyik számunkra talán a legfontosabb az az, hogy a gyerekeink örökítsék tovább ezt a hagyományt. Örökítsék tovább a disznóvágást, örökítsék tovább a kolbászkészítést. És a mai napon ez úgy tűnt, hogy teljesül. Ezen kívül, hogyha megkérdezik, hogy mi ennek a fesztiválnak még a célja, hát talán Békés Csaba város marketingje. Úgyhogy az egész országon többen mondták, hogy érkeztek Budapest felől, egész nap a Kossuth rádióban és a többi rádióban mindenhol a Békés Csabai Kolbász Fesztiválról lehetett hírt kapni. Én nagyon örülök ennek. Egyrészt érdekesek vagyunk a médiának, talán amiatt, mert ennyire stabilak, 17 éve már ennyire stabilak ennek a fesztiválnak az alapjai. A mai napon volt a fesztiválnak a szakmai részének a legfontosabb ügye, ez a száraz kolbászok versenye. 118 kolbásszal neveztek a helyi kistermelők, a helyi gazdák, a helyi családok. Én ott voltam, kóstolgattam egész délelőtt, azt mondom, hogy fantasztikus kolbászok voltak, és ennek a nagy részét, a 90%-át én szívesen látnám a kamrámban. Úgyhogy egyre többen foglalkoznak ezzel az üggyel, egyre többen élnek kolbászkészítésből, és ezzel talán be is teljesítjük azokat a dolgokat, amit nekünk feladatunk fesztivál szervezőként. Én nagyon köszönöm a miniszter úrnak, hogy annyira fontosnak tartotta a fesztivált, hogy eljött hozzánk, és megnyitja ezt. Úgyhogy én mindenkitől kérem, hogy érezze jól magát ezen a fesztiválon, és legközelebb vasárnap fogunk találkozni, legalábbis így a színpadon velem,
amikor remélem, hogy mosolygó arcok előtt köszönhetem meg önöknek, hogy itt voltak és jól érezték magukat, és átadnám a szót a többieknek. Hígely Sándor a fesztivál igazgatója, Sanyi 17. alkalommal kerül sor a Csabai Kolbász Fesztiválra, és el lehet mondani azt, hogy évről évre nagyobb. Lehet ezt még fokozni? Hát én nagyon remélem, hogy lehet még fokozni. Minden évben azért dolgozunk, hogy ez egyre nagyobb és egyre színvonalasabb legyen. A legtöbb, amit kifogásolnak, az, hogy szálláshelyben nem bírja követni a fesztivál igazából a igényeket. Erre van-e valami ötletetek, vagy próbáltok ezen is majd javítani? Tudom, hogy több szálloda is épül majd Békéscsabán. Éppen ezt akartam mondani, hogy jelenleg is folyik néhány projekt, ami részben megoldja ezeket a problémákat. Mondjuk azt tudnia kell mindenkinek, hogy elsősorban ez alatt a 4 nap alatt van szállodai szobából hiány. Én a valós megoldást, amellett, hogy ha épülnek új hotelek, és végre épülne 4 csillagos hotel is, vagy esetleg még színvonalasabb, annak én nagyon örülnék, hiszen egyre színvonalasabb vendégeket tudnánk idehozni, de én a valódi megoldást abban látom, hogyha ilyenkor ebben az időben az itt lakók úgy gondolják, hogy kiadják a lakásukat. Ezzel egyrészt baráti kapcsolatokat lehetne kialakítani, másrészt ebben az időben szerintem komoly pénzt lehetne keresni. Úgyhogy én biztatok mindenkit arra, hogy a jól bevált Zimmer Freyt írják ki, hogy szobakiadót az ablakra, ajtóra ilyenkor a Kolbász Fesztivál idején. Tavaly évben már beszéltél arról idén is, hogy 1,5 milliárd forintnyi összeget mozgat meg a fesztivál. Véleményed szerint lehet ezt is fokozni még? Például gondolok arra, hogy rengetegen kezdtek el kolbászt készíteni Békéscsabán, miután Hungarikum lett. Amiről beszéltem, ez a közel 1,5 milliárd forint, ez a közvetlen hozadéka a fesztiválnak, az idei érkezők körülbelül ennyit költenek. Ezt is szétbontottuk a helyiekre, és vidékről érkezőkre, és külföldről érkezőkre. Természetesen a külföldről érkezők költik a legtöbbet itt, aztán a 100 kilométernél távolabbról, és aztán vannak a helyiek, akik jó néhány ezer forintot elköltenek itt. Hogy lehet-e fokozni, nem tudom. Én úgy gondolom, hogy ez mindig az adott időszakban a gazdasági helyzettől függ, hogy ki mennyit tud, mennyit akar költeni. Mi nem azt... Nem az a szándékunk, hogy itt egyre többet költsenek az emberek, sokkal inkább az, hogy egyre többen érkezzenek ide, és ez generáljon akár a fesztivál ideje alatt, de nem csak a fesztivál ideje alatt, hanem egész évben egy olyan gazdasági teljesítményt, gazdasági forgalmat, ami már a száraz kolbászoknak a készítéséből azt interneten megrendelik, megveszik akár Budapesten piacokon a Csabai Kolbász. Mi azt gondoljuk, hogy azon kívül, ami itt történik 4 nap alatt, itt van nagyon jelentős hatása a fesztiválnak. Polgármester úr, pár perc múlva megnyílik a hivatalosan is a Csabai Kolbász Fesztivál, sorrendben a 17., amelynek Békés a vendégvárosa. Hogy látja, milyen lehetőséget biztosít ez majd a városnak bemutatkozás szempontjából? Hát ez a rendezvény, mint tudjuk, a Dél-Alföld egyik legnagyobb, ha nem a legnagyobb fesztiválja, tehát ezzel együtt azt is jelenti, hogy ha Békés 4 napon keresztül jelen tud lenni, és körülbelül 16 produkcióval be tud mutatkozni, akkor ez egy nagyon nagy lehetőség, hogy ismertebbé tegyük a városunkat egyrészt az ország, másrészt a külföldiek előtt. Hát erre igyekeztünk is jól fölkészülni. Természetesen nincs kolbászfesztivál gyúrás nélkül, és a gyúrásban is tevékenyen részt vesz majd. Igen, ez már hagyomány nálunk, hogy Békés csapata is gyúr, több csapat is lesz. Mutatnám, a hivatalos önkormányzati csapat, önkormányzati képviselők alkotják. Velünk gyúr Vihman Tamás, aki már évek óta megadja a békési kolbásznak az ízét, mondhatnám, hiszen ő, mint ahogy talán a kedves nézők is tudják, szakácsmester és nagyon ügyes ember. És ha szerencsénk van, akkor Gudovics Évi is megtisztel bennünket, akit a békésieknek szintén nem kell bemutatni, hiszen mint bemondó annak idején a Torony Rádióban nevelkedett, most pedig a Kossuth Rádió adásszerkesztője és riportere. Szereti a sült kolbász vagy a száraz kolbász? Szokott ez a kolbász készíteni otthon egyébként? Természetesen szeretem. Én nem tudom, szerintem nagyon kevés az az ember, aki nem szereti, hiszen nagyon kellemes csemegéje ez a dél-alföldi disznótermelő, tenyésztő vidéknek. Szoktunk kolbászt készíteni, régebben disznót is vágtunk, természetesen, mint minden rendes falusi vagy kisvárosi család. Manapság ez már nem dívik annyira, de a kolbászkészítés azért még mindig megmaradt, mert ez önmagában az ízvilág, az együttlét, a hangulat, meg aztán a saját kolbász, úgyhogy ezzel el lehet dicsekedni. Töltötték
azok észrevehették, hogy a színpadi program mai gerincét Békésvárosa adta, az ő táncosaik, énekeseik és az ő zenekaruk adta a diákkolbász gyúrás talpalá valóját, plusz itt a színpad bal oldalán megtalálhatják Békésvárosának pavilonját is. Ez nem véletlen, mert hogy az idei Békéscsabai Kolbász Fesztivál kiemelt vendégvárosa Békés, és nagyon szépen köszönjük, hogy itt vannak velünk. Ennek kapcsán is kérem Izsó Gábor Békésváros polgármesterét, hogy legyen olyan kedves, és ő is köszöntse a tisztelt egybeliüteket. Szép jó estét kívánok mindenkinek, tisztelt hölgyeim és uraim, jó estét kívánok! Békésváros önkormányzata, Békésváros lakossága nevében, mint a Kolbász Fesztivál vendégvárosa. Először is engedjék meg, hogy megköszönjem Hégesvenyi barátunknak, hogy meghívott bennünket. Azt hiszem nem is véletlen, hiszen szülőváros a Békés. Meghívott bennünket, hogy ebben az évben mi reprezentáljuk ezt a települést. Amikor készültünk a rendezvényre, sokan megkérdezték tőlem, tőlünk, hogy mit jelent nekünk azt, hogy vendégvárosa lehetünk Magyarország egyik legnagyobb gasztronómiai, vagy ahogy a miniszter úr mondta, a legnagyobb gasztronómiai eseménynek. Szeretnénk magunkat megmutatni egyrészt a megyében, másrészt az ide látogató magyaroknak, külföldieknek, ezt kultúrában, gasztronómiában, művészetben, természetesen az esemény jellegéhez kapcsolódóan a legjobb tudásunk szerint megteszünk. Az elkövetkezendő 4 napban önök legalább 16 olyan produkciót láthatnak, hogy vehetnek részt, amelyeket a békésiek szerveznek, és amire külön büszke vagyok, hogy ezeket mind a békési civil szervezetek, természetesen a kulturális központ irányításával állították össze, nem kis társadalmi munkával. Nálunk így is működnek a dolgok. Bízom abban, hogy amikor majd befejeződik ez a rendezvény, akkor többen kedvet kapnak arra, nem most, hanem majd jövőre, hogy hozzánk is ellátogassanak. Szeretettel látunk majd mi is mindenkit egy kis túrázásra, vendégségre. Most pedig mindenkinek a elkövetkezendő 4 napra jó szórakozást, jó étvágyat kívánok. Köszönöm, lakarok! Tisztelt Hölgyeim és Uraim, én már tényleg nagyon röviden szeretnék csak néhány gondolatot elmondani. Egy nagyon szép rendezvény nyílik meg hamarosan pár percen belül, és én látom azt, hogy a magyar vidék legjobb, a Békés megye, Békés Csaba legszebb, legfinomabb termékei vannak itt, és az elkövetkező napokban az ország figyelme is ide irányul. Én bízom benne, hogy együtt munkálkodásunk eredményeként még többen jönnek el, még többen fogják figyelemmel kísérni a finom magyar élelmiszereket, keresik az üzletekben, jönnek el gasztronómiai rendezvényekre, érdeklődnek az elkészítésük iránt, és minél többen fogják ezeket majd otthon is meg elkészíteni. Hiszen hölgyeim és uraim, azért indítunk a Vidékfejlesztési Minisztérium, azért indít a egészséges magyar élelmiszerek, a magyar termékek népszerűsítésére egy reklámkampány, hogy figyeljünk oda arra, hogy mit vásárolunk, tudatosan döntsünk, és ezáltal a finom ételek mellett tudjuk segíteni a gazdák megélhetését, a vidéki emberek boldogulását, és azt, hogy minél többen találjanak megélhetést városainkban és falvainkban. A kampány fontos eleme a mostani, hiszen a csabai kolbász egy közismert és kedvelt termék, tervezzük a magyar hal és hal termékek, a sertéshús, sertéshúsból készíthető élelmiszerek, kurkák népszerűsítését is, a magyar fűszer, paprika, alma szintén ebbe a körbe tartozik, és bízom benne, hogy a kampány eredményes lesz. Tisztelt hölgyeim és uraim! A magyar borokról is szólnunk kell, hiszen Csaba a Csaba gyöngyéről nevezetes. Én örülök annak, hogy a Kolbászfalu mellett a Csaba gyöngyére vonatkozó elképzelését is tudom támogatni a városnak. És hát a pálinka, amely hungarikum, a kolbász és a bor között is van egy nagyon fontos összefüggés. Mindegyikre oda kell figyelnünk, mindegyik a magyar minőséget fényjelzi. És egy olyan kellemes hangulatot tud teremteni, amely méltán népszerű a körünkben, és amely ide vonz bennünket Békés Csabára. Én ezen gondolatok jegyében nyitom meg a fesztivált, kellemes szórakozás, hasznos időtöltés és finom ízeket kívánok mindenkinek. Hölgyeim és uraim, tehát 2013-17. Békéscsabai Kolbász Fesztivál ezen el ünnepélyesen megnyitotta a kapuit, most már hivatalosan is.
Nagyon szépen köszönjük mindannyiunknak. Ásos Gézával beszélgetünk, aki a Csabai Kolbász Fesztivál immár elmaradhatatlan kelléke második éve. Ismét itt a Kira vendéglő. Géza, mivel készültetek a négy napos fesztiválra? Hála jó Istennek, tényleg a második alkalommal, hogy itt lehetünk ezen a nagyon jó rendezvényen. Az ételeinket azt... Ugye már volt egy éves tapasztalatunk, azt úgy állítottuk össze, hogy igazából cigányos is legyen, meg a fesztiválnak a mienségét is le tudjuk követni. Mondjuk ebben nem volt nehéz dolgunk, mert nagyon passzolnak a cigányos ételek ehhez a fesztiválhoz. Igazából ami nagyon nagy sráger, az a cigány káposzta, ugye töltelék, füstölcsülök, öregtyúk, füstölcsülkös pacal. Van egy új jellegű ételünk, ami hagymás tarja néven szerepel, ami nem sült tarja, hanem inkább főtt és párolt, de tele hagymával, tele mustárral, zöldségekkel, úgy, ahogy kell. És ami még nagyon fontos, hogy az egész Kolbász Fesztivál területén a Kolbász Fesztivál igazgatóságától csak a cigány vendéglőnek van arra engedélye, hogy az általunk gyártott saját kolbászunkat tudjuk árulni. Ugye aki egy kicsit mögé néz a dolgoknak, az tudja nagyon jól, hogy itt a fesztiválon 2 vagy 3 nagy termelőnek a kolbászát kell értékesíteni a vendéglátósoknak. A Kolbász Fesztivál igazgatósága az már tavaly is, meg az idén is megengedte, hogy a saját kolbászunkat, hurkánkat süssük, áruljuk. Aki kevésbé ismer benneteket, az tudja, hogy illetve nem tudja, hogy végig főztétek az egész nyarat. Fesztiválról fesztiválra jártatok az ország legkülönbözőbb pontjain. Hogy értékeled a nyári szezont, hiszen a Kolbász Fesztivál egyben a nyári szezon egyik záró eseménye? Igazából ezt két részre osztanám. Ugye van az anyagi része egy fesztiválnak, az nem vagyok maradéktalanul elégedett. Voltak nagy fesztiválok, ahol voltak nagy bukások anyagilag, de szenzáció értékbe, ismeretség értékbe nagyon-nagyon nagy dolgokat vittünk véghez. Itt gondolok például a Tatai Vízzene Fesztiválra, ami anyagilag nem volt egy nagyon-nagyon nagy szám, de viszont szenzáció értékbe talán mondhatom azt, hogy volt akkora, mint mondjuk a Kolbász Fesztivál. Én abba bízom, hogy ez az év eltelt azzal, hogy megismertek bennünket. Már jövőre van nagyon sok olyan fesztivál, ahova visszahívnak bennünket, ahol visszavárnak bennünket, és még annyit hagyd mondjak el, hogy van egy nagyváros Magyarországon, ahol mondhatom azt, hogy a cigány vendéglőt nagyon-nagyon megszerették, ez Szeged. És nagyon sok olyan szegedi embertől, aki viszonylag komoly beosztásban, elég nagy közszereplő Szegeden, már megkaptuk azt a jelzőt, hogy Szegeden nem múlhat el rendezvény a cigány vendéglő nélkül, mert a szegedi emberek vevők erre, és ezúton is szeretném megköszönni mindazoknak a fesztivál rendezőknek, városnap rendezőknek, falunap rendezőknek, ahova a cigány vendéglőt ugye elhívták, sőt, ugye nagyon sok helyen kizárólagosságot is kaptunk kisebb falukba, ahol részt vettünk ezeken a dolgokon. Itt még külön ki szeretném emelni a vésztői városvezetést, illetve a Sarkadkeresztúri városvezetést, ahol ugye kizárólagosságot kaptunk akár italra, akár ételre, és ugye anyagi szempontból sem volt egy utolsó a két helység, amit említettem. Milyen ételekkel készültetek, hiszen tavalyból ukolva például most biztos, hogy van csülkös pacal, rengeteg? A füstölt csülkös pacalunk, azt kell róla tudni, hogy nagyon sok ember van úgy vele, hogy ugye megkóstolta némelyik pacalt, és becsukta a szemét, és már látta maga előtt a marhát. Hát hála jó Istennek, nagyon sok olyan vendégünk van, aki azt mondja, hogy most kóstolta meg először a pacalt, és azt mondta, hogy hát ez szenzációs. Volt olyan, aki azt mondta, hogy ő az életében nem ette meg a pacalt, mert nem szereti, meg voltak kellemetlen élményei, de viszont amikor megkóstolta, volt olyan, például sose fogom elfelejteni, hogy azt hiszem pont Tatán a Vízzene Fesztiválon volt, egy jó nagy megtermett srác megkóstolt, és azt mondta, hogy hú, hát anyám nem így főzi. És azóta itt is találkoztunk vele a Kolbász Fesztiválon pont délelőtt, és most is úgy fogadott, hogy hú, hát anyám nem így főzi, úgyhogy kérek egy pacalt. Úgyhogy nagyon-nagyon-nagyon-nagyon pozitívnak értékelem ezt az évet. És ami nagyon fontos még, hogy 2013-ban Békés megyébe, Békésen
túlélni egy olyan évet, ahol ugye csak a megszorítások meg a nehézségek vannak, és vendéglátósként megélni ezt az évet nagyon nehéz volt, de túléltük, ezt kimerem már jelenteni. Az, hogy a jövő mit fog hozni, én nagyon bízom benne, hogy nagyon sok fesztivál, nagyon szeretem ezeket a kitelepüléseket, és ugye, ha visszamegyünk egy évvel ezelőtt, akkor egy ilyen épített tákolmányszerűségünk volt, amiben részt vettünk, és már most megkaptuk azt a jelzőt, hogy nagyon-nagyon sokat fejlődtünk, mert ugye saját felházunk van, hűtőkocsink van, különböző olyan dolgokat meg tudtunk csinálni, amit nagyon szerettünk volna már tavaly is, de még tavaly nem volt hozzá lehetőség. Legyen a 100-as a második. A 29-es nekem.